Üdvözöljük az Ecofi Consumers projekt videójának nézői között. Közös célunk, hogy napi szokásainkat fenntartható cselekvésekké alakítsuk át. Mai témánk, a kávéspoharak újrahasznosítása és ártalmatlanítása. Naponta több millió kávéspoharat dobunk ki, ami modern kultúránk egyik szimbóluma is lehetne. Mi lenne azonban, ha ezt a rossz gyakorlatot a fenntarthatóság irányába terelnénk? A kávéspoharak anyaga változatos. Készülhetnek tisztán papírból, de gyakoriak a műanyag vagy viaszborítással ellátottak, ami megakadályozza a szivárgást. A pohár anyagának ismerete kulcsfontosságú a megfelelő újrahasznosítási technológia kidolgozásához. A tiszta papírpoharak általában újrahasznosíthatók. A műanyag vagy viaszbélésűek hasznosítása azonban kihívást jelent, és speciális berendezéseket igényel. A hulladéktárolók tartalmának szétválogatása kulcsfontosságú. A nem újrahasznosítható poharak összekeverése az újrahasznosíthatókkal megnehezíti a feldolgozást, a folyamat pedig kevésbé hatékony és jóval költségesebb lesz. A hatékony újrahasznosítás lépései. Először ellenőrizze, hogy a pohár újrahasznosítható-e. Másodszor távolítsa el a fedeleket és minden műanyagból készült elemet. Harmadszor győződjön meg arról, hogy a pohár üres-e, lehetőség szerint öblítse ki. Negyedszer kövesse a helyi újrahasznosítási irányelveket. A technikai fejlődés ellenére a kávéspoharak újrahasznosítása továbbra is kihívást jelent az alkotóanyagok sokfélesége miatt. A pohártervezés és az újrahasznosítási technológiák innovatív megoldásai kulcsfontosságúak ezen akadályok leküzdésében. A kávéspoharak újrahasznosítása és megfelelő ártalmatlanítása jelentősen csökkenti a hulladéktárolókba kerülő hulladékot és az energiafogyasztást. Minden újrahasznosított pohár egy lépés az egészségesebb környezet felé. Döntéseinek súlya van. A felelős újrahasznosítási és ártalmatlanítási szokások elfogadásával fontos lépést tesz a pozitív környezeti változások előmozdítása érdekében. Alakítsuk át berögzült szokásainkat. Fogadja el az újrahasznosítási célokat, támogassa a fenntartható gyakorlatokat, inspirálja erre a környezetében élőket. Minden pohár számít. Köszönjük, hogy csatlakozott hozzánk ezen az úton a fenntarthatóság előmozdítása érdekében.